14 éve ül a kapubejáratban a tolóablak előtt. Mindössze 2 félét kérdeznek tőle. Jó napot kívánok! Merre vannak a Montex irodái? Az első emeleten balra. Jó napot! Tudna segíteni, hol található a rúggyanta hulladékfeldolgozó? Második emelet jobbra, második ajtó. 14 év óta még sohasem tévedett. Mindenki megkapta a kellő útbaigazítást. Kérem szépen, merre van a Montex? Mindjárt a semmibe jövünk, és visszamegyünk a nagy büdös semmibe. Kérem a panaszkönyvet, ez felháborító. A hölgy panaszt tett, a panaszt kivizsgálták, megvitatták, aztán elejtették. Tényleg, nem olyan nagy eset.